A kiállításnak az a címe, hogy Vesd össze, ez az első kereskedelmi galériában megrendezett önálló kiállításom, itt az ACB galériában. A cím az onnan lehet ismerős, hogy különböző írott szövegben szoktunk találkozni ezzel a kifejezéssel, hogy vesd össze. És én azért adtam ezt a címet a kiállításnak, mert minden egyes műhöz kapcsolódik, ami amúgy kapcsolódik normális esetben is a kiállítás látogatás során az emberbe, ezek a referenciák, meg a különböző besűrített különböző léjerek. Ezek a munkák, ezek a 2005 óta elkezdett igazából a családhoz, vagy a családi archívumhoz köthető munkáimnak igazából a lezárása. Tehát, hogy ugye 2005-ben csináltam egy videót az anyai nagyapámmal, ahol ő egy vasárnapi ebéd alatt eszik nagyon lassan, és aztán fölgyorsítottam olyan tempóba, hogy normális sebességgel legyen. Az volt az első ilyen családos munkám, és aztán 2008 körül találtam egy családi archívumot 600 darab negatívval, ami a 10-es évek közepétől a 30-as évek végéig tartó időszak a Csákvár és a Majki Eszterházy kastély körüli ilyen életképek, meg emberekről, és ezeket a képeket használom fel a saját munkámban is. Úgyhogy itt a kiállításon is látható több olyan munka, ami ebből az archívumból van. Referenciát lehet mondani más munkára is, van kiállítva 2 írógép, az a címe a munkának, hogy Hermész és Erika. A Hermész az a nagyapámnak volt az írógépe, az Erika az pedig az édesapámé. Ez 2 fölülről lefotózott tárgy, ami fölfogható úgy is, mint egy portré. Ugyanúgy van lefotózva, mint a Thomas Ruffnak a korai Düsseldorfi munkái, ahol ez nagyon hasonló az igazolványképekhez, tehát 2 lightbox-szal van oldalról megvilágítva ott a személy, itt a tárgy. És ez 2 írógép, amin 2 nagyon különböző szövegek íródtak annak idején. Ugye az apámén rövidebb irodalmi szövegek, a nagyapámén pedig egyrészt szakfordítások, másrészt pedig 3x3-as jelentések. Nekem az is fontos ezekben a munkákban, hogy ugye nyilván van ez a privát szál, de ugyanúgy működik egy aktuális kortárs diskurzusban is, és még ráadásul vannak olyan munkák, amik kifejezetten kihatnak a jelenkori vagy aktuál politikai helyzetre, meg eseményekre. Itt mellettem van például egy korábbi munka, ami még látható a Lövöldetéren is, aminek az a címe, hogy My Name is Nobody, ami egy talált negatív, egy rákosi időszakból egy államosításnak a dokumentuma, ahol az államosított gyárnak a 2 feliratát töröltem ki. Ez pontosan egybeesett például avval az időszakkal, amikor a jelenlegi kormány újra elkezdte az utcákat és a tereket átnevezni. Úgyhogy ez is egy olyan munka, ami igaz, hogy a múltból jön, de a jelenbe is, meg sajnos a jövőbe is van még kihatása. A kiállításon nagyon sokféle médiumot használok, és nagyon sokféle munka van, még akkor is, hogyha egy csoport köré rendeződik az egész. Az, hogy én hogyan használok, vagy miként választok médiumot, annak mindig van jelentősége. Ez például fontos a Neon munkánál is, annak az a címe, hogy cím nélkül, viszont zárójelben 3 darab monogram van. A nagyapám monogramja, az apám monogramja és az én monogramom. Ez azért fontos, mert ez egy olyan rajz, amit az apám készített a saját apjáról, és amit én aztán felhasználtam, ugyanúgy felhasználom, ahogy felhasználok talált fotókat, vagy archívum fotókat, amit felhasználtam, és csináltam belőle egy neon képet. A kiállításban ez úgy jelenik meg, hogy kicsit minden kép fölött helyezkedik el, igazából tekinthetjük úgy is, mint ennek az egésznek a lezárása, mert igazából ez a 3 apa vagy 3 fiúnak a helyzete, az így ebbe van összpontosítva. És azért is fontos, hogy neon, részben azért, mert világít, de talán fontosabb az, hogy a végén ki lehet húzni az áramból.